Megcsinálták. Az Ózdivárosi Televízió csapata Feláldozhatók Fantázia néven sikeresen teljesítette a 6. Ózdi triatlon versenyt. A Kovács Krisztina, Vince Gábor, Tóth Alexandra összetételű váltó 48 perc 57 másodperc alatt teljesítette a 300 méter úszásból, 10,8 km kerékpározásból és 2,5 km futásból álló versenytávot. A csapat első embere Kovács Krisztina volt, aki hosszú Katinkát megszégyenítő gyorsasággal szelte a vizet a medencében. Kriszta napszemüvegben úszott és gondosan figyelt arra, nehogy víz érje a haját. A vele egy pályán úszó ellenfeleket udvariasan maga elé engedte, bízva abban, hogy Gábor és Alexandra majd utoléri őket. A kerékpáros pályán Gábort buzdíthattuk. A Vince család legfiatalabb tagjának 5 perccel a rajt előtt elmagyaráztuk a szabályokat, ami alaposan meglepte őt. Amíg a többiek pillekönnyű bringákkal rótták a köröket, ő a Pap Tamástól kölcsönkapott mountain bike nyergében igyekezett felvenni velük a versenyt. Tempójáról sokat elárul, hogy minden körben azt hittük, beugrott a füzesben némi folyadékpótlásra a nagy melegben. A váltó befejező tagja Alexa volt. Népszerűségét mutatja, hogy a fiatal ózdi úszók ott fut a tévés bemondó néni mondattal vették tudomásul jelenlétét a mezőnyben. Alexánkat a lenkerekes autóhoz lehetett hasonlítani. Az első körben fel kellett húzni, így lett lendülete a másodikhoz. Neki külön célszalag készült, boldog születésnapot felirat, és sok-sok színes léggömb várt rá a célvonal mögött. Sok boldog szülinapot kívánunk a csapat nevében is. Köszönöm.